Sziasztok! Köszöntelek benneteket a Peti Filmstúdió Szofi főzős vlogja oldalán. Remélem mindenki egészséges, és aki nem, annak nagyon gyors gyógyulást kívánok. Ma segítségetekre szeretnék lenni, hogy hogyan lehet kovász, élesztő nélkül kenyeret sütni, ami megállja a helyét a konyhában, és tálalható. Hát így néz ki az a kenyér, amit megsütöttem nektek, kovász és élesztő nélkül. Szerintem nagyon jól néz ki, íze is nagyon finom, és az állaga ilyen belülről. Itt a recept, de mielőtt neki kezdenénk az egésznek, menjetek a sütőhöz, kapcsoljátok be, 200 fokra elő kell melegíteni alsó-felső sütéssel. Tehát első indításunk az, hogy bekapcsoljuk a sütőt, ugyanis ez pillanatokat összekeverjük ezt a tésztát. El is kezdhetjük, 500 g lisztet, finom lisztet, beleszitálunk az edényünkbe, kézzel is összegyújtható, tehát nem kell hozzá gép, én kényelemből használom a gépet, meg mindig elő van, és csak húzok rajta egy 2-3 centit, és már használhatom is. Tehát én használom a gépet mindig. Tehát 500 g lisztet, finom lisztet beleszitálunk egy edénybe, hozzátezzük a többi hozzávalót, száraz hozzávalót, sót, cukrot és a szódabikarbonát. Itt a szódabikarbona helyettesíti ugye egyrészt a sütőport, amivel szinte nem sütünk kenyeret, vagy az élesztőt, amitől ugye megdagad a szódabikarbonától. És nagyon jól működik a kefir és a szódabikarbona együtt, egy ilyen, pezsgős hatás talán. Attól lesznek benne lufik, vagyis lyukak, és egész jól működik egyébként, tehát nyugodtan álljatok neki és készítsétek el. A kefir, az a hagyományos kefirt használom hozzá. Én kiskoromban ettem nagyon sokat, mert volt tehenünk, és tudom, hogy milyen az aludtájnak az íze, az eredeti aludtájnak az íze, és ugye az a kefir gyakorlatilag, és a Spárba szoktuk venni ezt a Spár termék, gyakorlatilag ez a legolcsóbb kefir az egész összes boltból, és ez áll a legközelebb ízre ahhoz, amit én annak idején kiskoromban ettem. Tehát ez mikor beveszed a szádba, akkor csípi a nyelvedet, hidegen, nagyon-nagyon finom, és vannak hatása is, tehát az ember azért este megeszik belőle egyet vacsorához, sokkal könnyebb az emésztése. Na, térjünk vissza a kenyérhez, tehát mindjárt belekerül az élesztő, és belekerül még a 2 deciliter víz. Szépen összekeverjük, de mondom, egy kanállal vagy kézzel is pillanatok alatt össze lehet keverni, elég híg tésztát fogunk kapni. Közben a sütőnk ugye melegszik, mert az elején a 200 fokra beállítottuk, hogy melegedjen fel, és mire ezzel végeztünk, addigra fel is melegszik a sütőnk. Alsó-felső sütésen középre betesszük. Én ezt a kenyeret egy hosszúkás formába tettem bele, és gyakorlatilag egy tepsinek a hátán sütöttem meg, úgyhogy nekem ez a sütő ez nem annyira erős, ez a villanysütő, és én egy 45 percig sütöttem alsó-felső sütéssel. De lehet, hogy nektek egy olyan 35 perc is elég lesz. A lényeg az, hogy meg kell nézni. Én mindig egy tűpróbát szoktam végezni, mikor úgy gondolom, hogy már kész a kenyér, akkor középen belebököm ezt a hosszú tűt, lehet ez egy fapálcika is, de nekem egy fém hosszú tűm van, amit bele szoktam bökni, és ha nem ragad rá a kenyértészta, akkor onnan tudjuk, hogy készen van. Mit kell még erről tudni? Hát gyakorlatilag egy 5 perc alatt összekevered, a hozzávalókat kiméred, beleteszed, összekevered, beleteszed egy formába, amit sütőpapírral kibélez, és gyakorlatilag pillanatok alatt kész van. És ugye az sem mindegy, milyen formába teszed,
ne tedd nagy formában, akkor lapos lesz, inkább kisebb. Ha nincs ilyen formád, nem probléma. Veszel egy olyan edényt, amit be lehet tenni a sütőbe, kibéleled papírra, egy kisebb edényre gondolok persze, mert nézzétek, nem túl sok ez a tészta, látjátok milyen híg és ragad, és stb. Tehát így, beletesszük ide, szépen eligazgatjuk, hogy egyforma magasságú legyen mindenhol, kicsit én vízzel meg simítgattam, de sok jelentősége nem volt, de azért nem baj az, és akkor szépen megvágtam középen. Ami úgy tűnik, mikor megvágod, hogy semmi értelme, de aztán kiderül a végén, hogy mégiscsak van, mert közben majd láttuk minél fotókat, hogy sül közben, először tök lapos, és utána meg kinyílik középen, és láttatok az eredeti képet, mikor kész volt, hogy néz ki. Hát én sok sikert kívánok hozzá, ott a recept, így kell csinálni. És én tettem egy pici vízbe lábast az edénybe, de szerintem nincsen jelentősége. Így néz ki, 10 perc múlva, 25 perc múlva pedig így kinyílik. Érdekes, ugye? 45 percig sütöttem én 200 fokon. A lényeg az, hogy nézzétek meg a közepét mindig, mielőtt kiveszitek. Köszönöm, hogy meghallgatatok, sok sikert kívánok hozzá, iratkozzatok fel, ha tetszett a videó, sok jó videó van fent tanácsokkal, ezek inkább tanuló videók, olyanoknak, akik nem tudnak főzni még, de olyanoknak is, akik esetleg tanácstalanok egy-két dologban. Hagyományos ételek vannak újak is, de inkább hagyományos ételeket főzök. Köszönöm, hogy meghallgattatok, sziasztok!